Kérdezd meg 10 kamaszt, használnak AI-t? A válasz nem lesz túl meglepő, szerintem te is tudod, de egy korábbi 2025-ös felmérésből az derült ki, hogy a kamaszoknak 13-15 éves korosztályban a 88%-a, a 16-18 éves korosztályban pedig a 96%-a hetente többször nyúl valamilyen mesterséges intelligencia eszközhöz. Hát innen indulunk. És hogy ez a helyzet, ez valami megoldást kapjon, mert hogy az iskolában, mert hogy otthon, mert hogy mindenütt fölmerül, hogy jó, de hogyan és mi módon lehet vagy kell a mesterséges intelligenciával dolgozni. Hát erre készített az OECD egy útmutatást, ez az AI Literacy Policy nevű útmutatás, és ezt az AI Literacy Framework.org oldalon érhetjük el, és jó hír mindenkinek, hogy ez a keretrendszer elérhető magyar nyelven is. Le tudjátok tölteni, minden benne van, és egy nagyon-nagyon jól használható eszköz. Ezen fogunk most itt végigmenni ebben a videóban, mit állított össze az OECD, és miért csinálták ezt az egész dolgot, ez a közös nyelv iránytű arra, hogy mit kellene csinálni. Vágjunk is bele a dologba. Mi is ez az egész dolog? Ez nem egy kész tananyag, nem tanterv, és nem egy új tantárgy. Nagyon sokszor, amikor oktatás van, akkor tananyagban, tantervben, meg tantárgyakban gondolkodunk, de itt hál' Istennek, és hangsúlyozom, hál' Istennek nem ezekről van szó. Itt egy kompetencia keretet kapunk, amely leírja, hogy mit érdemes a diákoknak tudni, hogyan érdemes hozzáállnia a mesterséges intelligenciához. Ez egy egészen más megközelítés, és egy nagyon-nagyon jó megközelítés. Illetőleg, amit még tudni kell ehhez, hogy ez az anyag a háttere annak a PISA mérésnek, ami a média és mesterséges intelligencia műveltséget fogja mérni. Tehát amit itt látunk, fölépítve ebben a letölthető PDF-ben, ezt fogják majd tulajdonképpen kérni. A keret, amit ad az AI Literacy Framework, mármint ugye a neve is egy keretet mond, ez alap, középszintű és haladó szinten határozza meg ezeket a dolgokat, mindjárt oda is tekerek, igen, alap, középszintű és haladó a dolog. Az egészet úgy csinálták meg, hogy ez nem egy előírás, nem egy olyan dolog, amit így kell követni, hanem ez egy kiinduló pont, amit a saját tantárgyadban, a saját területeden tudod alkalmazni. Miért nem elég, hogyha a diákjaink csak használják a mesterséges intelligenciát, aztán boldogok vele? Miért kell őket még piszkálni ezekkel a dolgokkal, ugye fölmerülhet ez az egész dolog. Amikor csak használják a mesterséges intelligenciát, akkor sajnos azt látjuk, hogy ez nem tudatos használat. Ez egy valamire használják, valamit csinálnak belőle, nagyon sok olyan kockázata van ennek az egész dolognak, hogy félre informálják őket. A dezinformáció, a különböző torzítások, amik ezekben megjelennek, hamis hírek, hamis információk, halucinációk, ezeknek a kiszűrése és kezelése hiába lesz egyre jobb a mesterséges intelligencia idővel, de ettől még ezek a problémák, ezek adott. És ez az AI Literacy keretrendszer ebben segít, hogy ezeket a dolgokat a helyére tudjuk tenni. Adatvédelem, digitális lábnyom, ezekről a Yettel Prosui programban is nagyon sokat beszélünk, amikor tudatos internet használat van, és ezek nélkül nincs mesterséges intelligencia használat. Nincs tudatos mesterséges intelligencia használat, mert hogy természetesen lehet használni, de akkor pont a legfontosabb része veszik el ezeknek a dolgoknak. Nagyon sokszor tapasztaljuk azt, hogy a mesterséges intelligenciát nem csak a diákok, de a diákok különösképpen összekeverik az emberrel. Emberi dolgokat, emberi tulajdonságokat társként tekintenek a mesterséges intelligenciára,
és ez nem jó. Ezt azt hiszem, hogy nem is kell elmondanom, hogy ez nem jó, mert ez egy óriási veszély. Egy amerikai kutatásban a tinédzsereknek a 72%-a valami tekintett már a mesterséges intelligenciára társként. Volt, aki komoly beszélgetést folytatott vele osztotta meg a mesterséges intelligenciával a személyes adatait, mentális problémáit, és ez nagyon-nagyon sok problémát vetít előre. És azt gondolom, hogy megint csak a 72% talán egy kicsit meglep bennünket, de nem meglepő ez az egész dolog. Úgy vannak fölépítve ezek a nagynyelvi modellek, hogy emberi tulajdonságokat próbáljanak tükrözni, hogy beszippancson bennünket, és megpróbáljunk vele dolgozni, vele társként dolgozni. Na, erre kell megtanítani például a fiatalokat. Na, nézzük meg a keretrendszernek a szíve, a lényege, egy ilyen kicsit ilyen szívecske-szerű, hát nem is tudom, szóval egy ilyen robbantott kör, vagy micsoda, ez, amit itt látunk. Ebben látjuk azt a 4 dolgot, a 4 pillért. Az első pont az interakció a mesterséges intelligenciával, ez az alap, innen indulunk. Legyen a fiatal, legyen a diák kritikus a mesterséges intelligenciával. Felelős résztvevője ennek a dolognak, és ismerje föl, hogy hol találkozik mesterséges intelligenciával, és hol pedig a valósággal, hol egy emberrel. Számtalanszor van ma már, hogy akár egy telefonhívásnak a végén, akkor is, ha a hívó fél a mesterséges intelligencia, de hogy ott van. Amikor én hívok egy ügyfélszolgálatot, akkor sokszor természetesen mesterséges intelligenciával találkozom. A természetes talán nem jó, de hogy ez van, de föl kell tudnia ismerni a diáknak, hogy hol van mesterséges intelligencia. Utána következik az alkotás, amikor a diák kreatív partnerként, egy eszközként használja a mesterséges intelligenciát. Ötletel, promptol, prototípust készít, iterálja a dolgokat, de ami a legfontosabb, amit minden képzésen elmondok, és minden képzésen kiemelek, hogy az emberi kontroll, az irányítás az mindig nálunk marad. Jó? És eközben ugye az eredet, szerzői jogi kérdések, ezek mind-mind előkerülnek, itt a keretrendszerben is előfordul. Utána jön a mesterséges intelligencia kezelése, tudatos munkamegosztás az ember és a gép között. Mit bízzak a gépre, a mesterséges intelligencia, és mit tartok meg magamnál? Az ítélőképességet, kreativitást, emberi kapcsolatokat természetesen magamnál próbálom tartani. De a szaktudást meríthetem-e a géptől? Honnan, meddig tudom ezt meríteni? Hol van az a pont, ahol ennek a határa van? Ezekre is itt a keretrendszerben nagyon sok dolog van előírva. A negyedik, és ez a csúcs kategória, ide kellene eljutni, és itt is ugye praktikus módon ugye haladó szintre, amikor a diák eljut arra a pontra, hogy meglássa azt, hogy a mesterséges intelligencia nem a természet törvénye, hanem az emberi döntések eredménye, tehát nem egy külön entitás, ami csinál dolgokat, hanem ez, mint mindig el szoktam mondani, a mesterséges intelligencia egy reaktív dolog. Az én döntéseimre, az én kérdéseimre fog reagálni. Nem kreatívan alkot, hanem válaszol arra, amit én kérdezek tőle. Itt érdemes megnézni, volt nemrég egy videó arról, hogy hogyan tudunk hatékonyan promptolni. Majd nem sokára lesz egy videó, hogy hogyan tudunk loopokban dolgozni, mi egy egészen új megközelítés, de majd ez is következik, de kezdjünk el legalább hatékonyan promptolni. Jó, tehát ami ugye a negyedik, amikor én formálom a mesterséges intelligenciát, irányítom, tudatosan kezelem, és tudom, hogy én vagyok kontrollban. Mindig terület 3 pillérből áll, ugye alapvetően a tudás, készség, attitűd. A tudás, hogy a mesterséges intelligencia nem emberi, hanem statisztikai mintafelismerésen alapszik,
és hogy emberi torzítások, mert hogy emberi dolgokból tanult, ezek benne vannak. Ugye erről lehetne számtalan példát hozni. Készség, a jól ismert emberi készségek a mesterséges intelligencia környezetében is meg kell, hogy maradjanak. Kritikus gondolkodás, együttműködés, kreativitás, problémamegoldás, kommunikáció emberek között. És mindeközben, amikor emberi környezetben dolgozom, csapatban dolgozom, és behívom segítségképpen a mesterséges intelligenciát és használom, nagyon-nagyon fontos képességek. És nem, hangsúlyozom, egy külön tantárgyról beszélünk, arról beszélünk, hogy minden tantárgyban meg kell, hogy jelenjen ez a fajta mesterséges intelligencia használat, ennek a keretnek az alkalmazása. Attitűd, a hozzáállás az egészhez, ez ami, ugye ez a tudás, a készség és attitűd, ami a 3 pillér, amilyen áll ez az egész. Nagyon fontos, hogy egy felelősségteljes, kíváncsi, alkalmazkodó, ám de kritikus attitűddel álljunk a mesterséges intelligencia felé. Jó? És az egész keretrendszer, ahogyan mondtam már, alapszint, középszint, haladó struktúrában működik, tehát ezek benne vannak, és végig van vezetve, hogy alapszinten mit kell tudni, mi az, ami középszintű tudás, mi az, ami haladó tudás az adott kategóriában. És nagyon fontos, hogy ez nem egy olyan dolog, amit most így ráteszünk a válladra, és azt mondják, hogy kedves kolléga, itt van ez a rövid kis dokumentum, semmi több, 64 oldal. Ezt gyorsan olvasd el, tanuld meg, és innentől ez alkalmaz minden órádon. Nem erről van szó. Arról van szó, hogy ez egy irányelv. Ha elolvasod, akkor ez egy nagyon jó dolog, mert segít egy kicsit irányba állni a dolgokkal. Az, hogy ezeket a dolgokat, amik itt ebben benne vannak, hogyan kell, hogyan lehet jól alkalmazni, ebben például igyekszem én is segíteni ezekkel a videókkal. De utána lehet nézni ennek az egész dolognak, és nem egy tanárként kell ezt, szóval nem egy emberként kell ezt az egész helyzetet neked megoldani, együtt kell működni az iskolavezetéssel, a szülőkkel, a döntéshozók, maga az egész dolog, hogy ez például hogy fog megjelenni a magyar oktatásban. Ez egy kulcsfontosságú kérdés. Most, amikor megalakult az Oktatási Minisztérium, hogy fogja kezelni ezt a helyzetet? Ugye volt a szakképzésben egy kiindulása ennek, amikor 9-ben volt valami fajta oktatás, de az nem ez volt. Úgyhogy majd meglátjuk, hogy milyen irányban megy a dolog, és milyen segítséget fogunk még kapni ehhez. De azért ez egy kicsit sürgető is, hogy így a vége felé azért elmondjam a dolgot. Ugye 2029 ez a PISA, média és mesterséges intelligencia kitűzött dátuma, tehát addigra valamit praktikusra tudnának a diákjaink. Az OECD-nek egy 2024-es felméréséből, tanári felméréséből átlagosan csak minden harmadik tanár használ mesterséges intelligenciát. Ez bizony benne, hogy 2024 óta változott, és jobb ez az arány, és ami viszont fontos, hogy a 4-ből minden 3 tanár azt mondja, hogy nincs megfelelő tudása. 4-ből 3. Ez nagyon sok. 75%-a a tanároknak. És a szülők számára is ez egy nagyon fontos üzenet, hogy el kell kezdeni a mesterséges intelligenciával foglalkozni. Nem anyatejjel, meg nem korán, meg és a többi, de nem a tiltás, nem a félelem, nem a rettegés a válasz, hanem az értő használat. Meg kell tanulni, együtt kell működni a tanárokkal, az iskolával, abban, hogy hogyan tudunk értő mesterséges intelligencia használathoz eljutni. És ha csak egy dolgot viszel el ebből a mostani videóból, akkor azt szeretném, hogy azt értsd meg, hogy ez nem a te felelősséged egyedül. Nem arról van szó, hogy ezt most a válladra helyeztem, és innentől kezdve mindent tudnod kell. Ezen közösen kell dolgozni. És bízom benne, hogy rengeteg segítséget fogunk majd kapni
ezen az úton, amíg ide eljutunk. De nagyon fontos az, hogy ezzel a területtel nem lehet nem foglalkozni. Az, hogy kizártuk az okostelefont a tanteremből, ezzel nem szüntettük meg a mesterséges intelligencia jelenlétét a gyerekeink körül, az oktatásban, és még a tanteremben sem. Köszönöm, hogy megnézted, és a jövőben tervezek még több videót készíteni, amiben segítelek ezen az úton.